Mi teszi a kutyánkat azzá, aki? Kim Brophy, a Meet Your Dog, azaz az Ismerd meg a kutyádat című könyvében átfogó képet ad a kutyák viselkedésének összetevőiről, és a különböző fajta csoportokról is. Brophy szerint a viselkedés 4 tényező befolyásolja. A tanulás, a környezet, a genetika és az egyed. Az egyedspecifikus jellemzők közé sorolható például a kutya kora, neme, fejlettségi szintje, egészségügyi állapota és a személyiségjegyei. Ezek mind-mind hatással vannak a viselkedésére. A genetika az nem más, mint az öröklés tudománya. A genetika meghatározó szerepet játszik nem csak a kutya megjelenésében, hanem tulajdonságaiban és viselkedésében is. Itt szeretném leszögezni, hogy nem minden nevelés kérdése. Ha egy tulajdonság, hajlam ott van a kutyában, genetikailag, akkor azt nem lehet eltüntetni. Ahogyan nem lehet beleültetni sem, ami nincs ott. Én a 165 centimmel sosem lehettem volna magasugró olimpikon, függetlenül attól, hogy milyen nevelést kaptam. Talán kissé arrogáns azt gondolnunk, hogy bármit a kedvünk szerint megváltoztathatunk a kutyánkban. Attól, hogy szőkére festem a hajam, ugyanúgy barna hajam nő. Ez a genetika. A környezet mindenféle külső tényezőt magában foglal, de gondolhatunk itt a kutya közvetlen és közvetett életterére is. Szerintem nem az a meghatározó, hogy a kutya lakásban vagy kertben él, sőt a kert önmagában nem sokat ad a legtöbb kutyának. Sokkal fontosabb, hogy a mindennapi környezeti tényezők összeegyeztethetők-e a kutyánk természetével. Vannak, akik remekül el vannak a belvárosban, napi 2x20 perc sétával, más kutyáknak ez elviselhetetlenül kevés. Vannak, akik remekül kijönnek a rohangáló gyerekekkel, mások idegbajt kapnak tőlük. A környezeti tényezők fontosak. És végül, de nem utolsó sorban, a tanulás szó hallatán az ember elméje könnyen a kutyaiskolába vándorol, ahol a kutya engedelmes feladatok egész hadát sajátítja el, de ez valójában a tanulás legkisebb része. A kutya a közös életünk minden pillanatában tanul. A szokásainkból, a reakcióinkból, az érzelmeinkből. A múltbeli viselkedéseinek következményei befolyásolják a jövőbeli viselkedését. Minden nap, minden pillanatában. Na de lássuk a fajta csoportokat. Kim Brophy Meet Your Dog című könyvében az első fajta csoport a természetes kutya. Ezek az ősi kutyafajták, amelyek közül néhány már évezredekkel ezelőtt az ember mellett élt. Ide tartozik többek között a teljesség igénye nélkül az akita, az alaszkai malamut, a basenji, a chow chow, a dingo, a sárpej, shiba inu, szibériai husky, és persze ezek keverékei. Ami nagyon szerethető ezekben a kutyákban, az a szabad lelkületük, csupa intuíció, csupa természetesség az egész lényük. Nagyon függetlenek, nem csüngnek, nem követelőznek, és elképesztő logikájuk van, őszintén szólva eszesebbek, mint néhány ember. Amivel viszont időnként nehéz lehet együtt élni ezeknél a kutyáknál, az a gyanakvó természetük, időnként nagyon óvatosak, bizalmatlanok, elképesztően ösztönösek, és ezért egy-egy impulzív megmozdulásuk kellemetlenségeket okozhat. És végül az önfenntartásra való igényük nehézségeket okozhat a tanításuk, a keretek közé terelésük, ugye egyébként általánosságban a háziállatként tartásuk. Ami miatt segítségre lehet szükség ezeknél a kutyáknál, az a zsákmányos viselkedés más állatokra, kiváltképp a kisebbekre, behívási problémák, szögdösés, nehézségek a bezártsággal kapcsolatban, legyen ez egy kennel, szoba, kert, bárhol, ahol be vannak zárva. Ellenállás az állatorvosnál, kutyakozmetikusnál, bármilyen lefogással szemben. Óvatosság, távolságtartás idegenekkel, beltéri pusztítás, és úgy általánosságban engedelmességi problémák, nehézségek az instrukciók elsajátításával kapcsolatban. Az a helyzet, hogy a természetes kutyafajták tanítása sokkal inkább művészet, mint tudomány. Az élelem, mint motiváció a legtöbbjüknél kevés, nem lehet őket csak úgy lekenyerezni, ahogyan kényszeríteni sem lehet őket az együttműködésre. Bár ezekre a fajtákra nem annyira jellemzőek a szeretetteljes megnyilvánulások, szerintem kellő alázattal és megértéssel nagyon erős kapcsolatot lehet velük építeni. Ez kulcsfontosságú a minőségi közös élethez és az együttműködéshez. Amire érdemes emlékezni, a tanulási folyamat nem csak a kutya tanításáról szól, hanem a jelzései, határai megtanulásáról is. A természetes kutyafajták számára a minőségi környezet a természetben van, lehetőleg napi szinten.
És nem szabad elfelejteni azt sem, hogy genetikájában nagyon erősen dolgozik a vadászat, a védelmezés és az önfenntartás. Ezek a kutyák igazi zen tanítómesterek és kiváló társak, ha az ember meg tudja érteni, és el tudja fogadni a különleges természetüket. A második fajta csoport az agárféléké. Ide tartozik az összes agártípusú kutya, az afgán agártól, a basenjin és a szalukin keresztül a vipetig, valamint ide tartoznak ezen fajták keverékei is. Ennek az ősi vadászkutyának egészen időszámításunk előtt 7000-ig vezethető vissza az eredete, de nem csak történelmi hátterében egyedülálló. Az agarak páratlan sprinterek, így egyedülálló módon képesek az üldözött zsákmány elkapására. Ami nagyon szerethető az agártípusú kutyákban, az az eleganciájuk, jól láthatóan értékelik az élet szépségeit, a kényelmet, nagyon visszafogottak tudnak lenni, általában csendesek, nyugodtak, nem tolakodóak, és van valami látság a természetükben. A szeretetteljes megnyilvánulásaik tele vannak kecsességgel, őszinteséggel. Amivel viszont időnként nagyon nehéz lehet együtt élni ezeknél a kutyáknál, az az érzékenységük, a zord körülmények nem valók hozzájuk, igénylik a kíméletességet. Fennáll náluk a szökésveszély, ha kiszúrják a vadat, pillanatok alatt elinalnak, és végezetül van bennük egy erős igény az önirányításra, a gazda kedvét lesni, instrukcióit követni, nem az élet céljuk, kivált kép, ami a behívást illeti. Ami miatt segítségre lehet velük szükség, az az állatokra irányuló zsákmányos viselkedés, a behívási problémák, a függetlenség, amennyiben engedelmes feladatok végrehajtásáról, instrukciók követéséről van szó, érzékenység a kisgyermekekre, illetve a személyes terének megsértésére, és időnkénti óvatosság az idegenekkel. Szerintem az agár egy külön műfaj. Amellett, hogy órákig tud heverészni a kanapén, pillanatok alatt ered megállíthatatlanul a vad, vagy a vadnak vélt zsákmány után. Emiatt felkészültséget és körültekintést igényel a gazdájától. Simulékony természete és kedves megjelenése erős ösztönöket takar. Amire érdemes emlékezni az agártípusú kutyáknál, az az, hogy a genetikai hátterüket nem szabad alábecsülni. Az agár az a DNS-ében hordozza az állatok üldözését. Tekintettel kell lenni a környezetére, ha a gazda gondosan jár el, akkor az agár is jó döntéseket tud hozni, és így sikerrel járhat. Lehetőséget kell teremteni arra, hogy tanuljon, ezáltal erős kapcsolatot építsen a gazdájával, ami a bizalmon és a tiszteleten alapszik. A harmadik fajta csoport az őrkutyáké. Brófi ide sorolja a borbolt, Cane Corsót, Fila Brasileiút, de a kuvaszt és a sárbanilacot is, tehát a molosszerek és a nagytestű pásztorok csoportja ez. Ami nagyon szerethető ezekben a kutyákban, az a higgadtságuk, kiegyensúlyozottak, udvariasak, a toleráns természetük, végtelenül türelmesek és gyengédek tudnak lenni a családjuk tagjaival, és a védelmező hajlamuk garantálja az ember biztonság érzetét. Amivel időnként nehéz lehet együtt élni, az a ragaszkodás a véleményükhöz. Alapvetően egy jó ítélő képességű és független kutyáról beszélünk, emiatt időnként ellenállhat az instrukciónak. Rendkívül gyanakvó, nem szívesen látja a vendégeket, ha azokat fenyegetésnek éli meg. És hát ami evidens, hogy óriási, a mérete és ereje időnként nehezen kezelhető lehet. Ami miatt segítségre lehet szükség, agresszió idegen emberekkel vagy állatokkal szemben, kiváltképp az otthona közelében, elmászkálás, behívási problémák, védelmező viselkedés, ha gazdáról vagy más házi állatokról van szó, területvédelmező ugatás, nehézségek tanításban, ellenállás az instrukciónak, és végezetül domináns, esetleg agresszív viselkedés más kutyákkal, kiváltképp kutyák között. Az őrkutyákkal való sikeres együttműködéshez kulcsfontosságú megérteni, hogy ezek a kutyák nem engedik át az irányítást olyan embernek, akiről nem gondolják, hogy alkalmas az irányításra. A rátermettséget nem erőszakoskodással, hanem felkészültséggel és magabiztossággal lehet a legjobban bizonyítani. Érdemes emlékezni arra, hogy bár kellemes együtt élni az őrkutya nyugodt jelenlétével, nem szabad megfeledkezni a genetikai hajlamáról a közbelépésre, ha az otthon és a család védelmezéséről van szó. Ez a kutya többféle környezetben boldogul, de fontos észben tartani, hogy a vélt, nem valós behatolókkal szembeni agresszió megakadályozása az a gazda feladata. Az őrkutya legjobban a következetes tervezés és cselekvés nyomán tanul, amiből egyértelmű számára, hogy minden rendben és a gazda irányítása alatt van az otthonon belül és kívül is. A következő fajta csoport
az ölebeké. Ide tartozik többek között a Bichon Frise, Chihuahua, Havanese, Lhasa Apso, máltai selyemkutya, mops és törpespicc is. Az ölebek társasági kutyák, akiket kifejezetten arra szelektáltak, hogy az ember szoros közelségében társállatokként funkcionáljanak. Ami nagyon szerethető az ölebekben, az az érzékenységük, intuitív, érzelmes kutyák állandó figyelemmel fordulnak a gazdájuk felé, végtelenül megnyerőek, imádják a bulit, játékosak, kíváncsi természetűek. És nagyon praktikusak is tudnak lenni, könnyedén szállíthatóak, sok szempontból igazából könnyebben elláthatóak, mint más kutyák. Amivel időnként nehéz lehet együtt élni ezeknél a kutyáknál, az a társfüggőségük, a ragaszkodásuk, a figyelemigényük, az kihívást jelenthet. Időnként nagyon óvatosak, hajlamosak a jelzőugatásra, bizonytalanok lehetnek új helyzetben, és hát elég törékeny kutyák, nehezen dolgozzák fel a stressz hatásokat. Ami miatt segítségre lehet szükség: szeparációs szorongás, szobatisztasági problémák, túlzott félelem idegenektől otthon és máshol, a gazda védelmezése, kifejezetten az ölben őrzés, nehézségek kisgyerekekkel, túlzott ugatás, a kezeléstől, szőrápolástól való elhúzódás, reaktivitás, drámázós viselkedés más kutyákkal. Az öleb kedves külseje és megnyerő természete alaposan feladja a leckét a gazdájának. Ha a kutya társfüggőségére a gazda válasza a szüntelen babusgatás, abból nem sok jó kerekedhet. Ezért érdemes észben tartani, hogy a függőségre való genetikai hajlamát lehet értékelni, de nem szabad tovább buzdítani. Aranyos, de nagy méreteket ölthet, és komoly zűröket okozhat. Érdemes azt is észben tartani, hogy az öleb mennyire érzékeny, sebezhető lehet a környezetével, beleértve más állatokat és gyerekeket is. Célszerű az ölebek tanulásának a középpontjába azokat a készségeket helyezni, amik hozzásegítik ahhoz, hogy kezelje a világot, hogyan legyen magabiztos különböző szituációkban. Nem szabad elfelejteni, hogy a kicsi kutya is kutya, és ennek megfelelő érzelmi, mentális és fizikai szükségletei vannak. A következő fajtacsoport a kopóféléké. Brófi ide sorolja azokat a vadászkutyákat, akiknek az a feladatuk, hogy az orruk segítségével felkutassák a vadat. Ilyen például az angol véreb, a basset hound, a beagle, a nyulászkopó és a rókakopó. Ami nagyon szerethető a kopófélékben, az az, hogy szociálisak, imádják a társaságot, jól kijönnek más kutyákkal és emberekkel. Érzelmesek, szenvedélyesek, nem rejtik véka alá az érzéseiket semmiről, és óriási mókamesterek, viccesek, játékosak, kreatívak, kalandos természetűek. Amivel időnként nehéz lehet együtt élni, az az impulzivitásuk. Természetesen ambíciózus kutyák, kizárják a külvilágot, ha valamit a fejükbe vesznek. A vadászhajlamuk vak és süket elhatározás arra, hogy kiszagolják, lekövessék, üldözzék célpontjukat, és ez nem csak idegesítő lehet, de időnként veszélyes is. Végül pedig elképesztően drámaiak tudnak lenni, izgalmasabb pillanatokban szívüket, lelküket beleteszik a csaholásba. Gyakorlatilag ez egy olyan érzés, mintha az ember egy előadó művészt hallgatna. Ami miatt segítségre lehet szükség a kopóféléknél, az a túlzott ugatás, zsákmányos viselkedés más állatokkal, behívási problémák, kaotikus viselkedés pórázon más állatok láttán, érzelmes, cselekedj előbb utána gondolkodj megnyilvánulások, ha fenyegetik a személyes terét, biztonságát vagy egyéb erőforrását, valamint nehézségek kis helyre, bezártsággal, beltéri élettel. A kopó éltető ereje és egyben gazdája veszte az impulzivitás. Figyelmét pillanatok alatt elviszi a szag, gondolatban már is kilométerekre jár. Lelkesedése határtalan, reakciója a gazdája instrukciójára ilyenkor nulla. A kopók türelmet és kitartást igényelnek, hiszen a világ számtalan izgalmat tartogat számukra. Érdemes észben tartani a kopó lobbanékony és érzelmes természetét, genetikai beállítottságát az üldözésre. Az ügyes gazda a környezet és a kopó közé helyezkedik egyfajta közvetítőként, hogy a kutya ösztönei megfelelő irányba indítsák. Célszerű a kopót önkontrollra tanítani, hogy a gazdája instrukciói mentén tudjon a világban működni. A kopófélék alaposan feladják a leckét, de csupaszív hozzáállásuk az élethez őszintén csodálatra méltó. A következő fajta csoport Brófi felosztásában a vadászkutyáké. Ez az óriási csoport magában foglalja a retrievereket, a pointereket, a settereket, a spánieleket és a vízikutyákat is.
Azért ide tartozik például a Golden Retriever, a Labrador Retriever, a Chesapeake Bay Retriever, az Angol Pointer, a Magyar Vizsla, az Ír Setter, a Gordon Setter, a Cocker Spaniel, a Springer Spaniel, az Uszkár, a Lagotto Romagnolo és a portugál vízikutya is. Ami nagyon szerethető bennük, az a lelkesedés, általában buzgók is benne vannak bármiben. Hihetetlenül együttműködőek, ízig-vérig csapatjátékos kutyáról beszélünk, figyelmesek, jól tanítható kutyák. Végzetül pedig nagyon társaságkedvelő a természetük, extrovertált típusúak, emberekkel és állatokkal egyaránt. Amivel időnként nehéz lehet együtt élni, az a mozgékonyságuk. A sportosságuk lenyűgöző, de a mozgásigényük kihívást jelenthet egy hosszabb nap után. Elég éretlenek tudnak lenni, ugyanaz a játékos természet, ami miatt egy imádnivaló kölyökre emlékeztetnek, megjelenhet olyan tulajdonságokban is, mint a rövid ideig tartó figyelem, a lobbanékonyság, bolondság vagy bizonytalanság. Mértéktelenül rajongó kutyák, bár sokan kedvelik a végtelen szeretetüket, a vadászkutya rajongása túlzásnak tűnhet, főleg ha az ember igényt tartana egy kis személyes térre. Ami miatt segítségre lehet szükség ezeknél a kutyáknál, az a szétszórt figyelem, lobbanékonyság, elsöprő köszöntő viselkedés emberekkel, mint például ugrálás vagy nyalakodás, rombolás otthon vagy a személyes tárgyak elpusztítása, általános hiperaktivitás, nyughatatlanság, érzékenység hangos zajokra, viharokra, problémás orális fixációk, mint például szüntelen labdanyomogatás, még egy kör labdadobásért, zoknivadászat és elfogyasztás, önsértő lábvégnyalogatás. A vadászkutya az egy szuper diák, kiválóan tud teljesíteni tanítás nyomán. Kellően aktív életmóddal, játékkal, mentális terheléssel fantasztikus társ lehet az ember életében. Ellenkező esetben viszont őrületbe kergeti a környezetét és saját magát is. Érdemes arra emlékezni, hogy genetikai beállítottsága miatt igényli a társas kalandokat játékon, sporton, kiruccanásokon keresztül. Célszerű megfelelő mozgást biztosítani kinti környezetben, hogy aztán élvezhető legyen vele a benntartózkodás is, és érdemes folyamatos oktatásban részesíteni, hogy kiélhesse a tanulásra való igényét. A következő fajta csoport a terriereké. Ide sorolható például az Airedale Terrier, a Fox Terrier, a Jack Russell Terrier, a Scott Terrier, a West Highland Terrier és a Yorkshire Terrier is. Neve a latin terra szóból származik, ami földet jelent, így utalva az eredeti funkciójára, hogy a föld alatti állatokat elkapja és kiiktassa. Ami nagyon szerethető ezekben a kutyákban, az a dinamizmusuk, óriási személyiségük van, viccesek, merészek, szellemesek, nagyon független kutyákról beszélünk, nem kimondottan csüngő típusúak, le tudják kötni magukat egészen könnyen, és mindig kilövésre készek, pillanatok alatt ugranak az akcióra. Amivel időnként nehéz lehet együtt élni, az az egysíkú gondolkodásuk. Ha egyszer a fejükbe vesznek valamit, akkor megszűnik a világ körülöttük. A terrier a kisállatok megszállottja. Ez veszélyes lehet, ha összekeveri a kistestű állatot a kártékony rágcsálóval, és hát elég hiperaktív kutya a terrier, olyan, mintha egy motor hajtaná. Ami miatt segítségre lehet szükség ezekkel a kutyákkal, azok az általános engedelmességi problémák, drámai és kezelhetetlen viselkedés pórázon vezetve, túlzott ugatás a házban és a kertben, rosszalkodás és bajkeverés, például ásás, válogatás a szennyes kosárban, tárgyak lopkodása és módszeres elpusztítása, zsákmányos viselkedés más állatokkal, megszállott pörgés, farokkergetés, megszállottság játékokkal vagy egyéb tárgyakkal, mint például a tévé, versengés, hatalmaskodás más kutyákkal otthon. A terrierek végtelenül szívós és kitartó kutyák. Kiváló probléma megoldó képességük és energiájuk hatalmas előny, ha munkáról van szó, de a mindennapi életben okozhat konfliktusokat a gazdával. Érdemes emlékezni arra, hogy ezek a kutyák genetikájukban hordozzák a lobbanékonyságot, eredeti funkciójuk miatt szemmel kell tartani, ha kistestű állatok közelébe kerülnek. A terrier hihetetlen érzékenységgel reagál az izgalomra a környezetében, ezt könnyebb kordában tartani, ha az agya és teste komplex tevékenységekkel, kihívásokkal van elfoglalva. A kulcs a sikerhez egy terrierrel az, hogy nem ellene, hanem vele kell dolgozni. Érdemes a tanulásának középpontjába helyezni azt, hogy az együttműködésen keresztül kaphatja meg azt, amit akar. A következő csoport a bull típusúaké.
Brófi ide sorolja többek között az angol bulldogot, amerikai bulldogot, amerikai Staffordshire terriert, boxert, bull mastiffot, bull terriert, dogo argentinót, francia bulldogot és a pitbull terriert. Ami nagyon szerethető ezekben a kutyákban, az a szeretetteljességük. Természetükből adódóan megnyerőek, toleránsak, kedvesek az emberekkel. Hihetetlenül szórakoztatóak. Akár egy energikusabb, akár egy lustább kutyáról van szó, annyi biztos, hogy ha bull típusú, akkor mulatságos, vicces a környezetében lenni. Elképesztően nyitott, bátor, társasági a hozzáállása, így nagyon bullis tud lenni az élet vele. Amivel időnként nehéz együtt élni, az a mindent vagy semmit típusú személyiség. Az ember néha felkészületlenül érheti, hogy milyen gyorsan ugranak ezek a kutyák 0-ról 100-ra. A bull típusúak nagyon erőteljesek tudnak lenni, és ez az erő időnként túl sok lehet a környezetében az embereknek és az állatoknak is. És végezetül a bull típusú kutyák full kontaktos kutyák. Ha az ember értékeli a személyes terét, sok lehet a közeledésük és az állandó közelségük. Ami miatt segítségre lehet szükség ezekkel a kutyákkal, az a romboló viselkedés, kivált kép, ha felügyelet nélkül vagy egyedül marad. Hihetetlen erő és kezelhetetlenség, izgatottság pórázon, különösképpen más kutyák közelében. Túlzott lelkesedés az emberek iránt, ugrálás, harabdálás, durva játék, egy vagy több családtagot védelmező viselkedés más emberekkel és állatokkal szemben, súlyos sérülések okozása más állatoknak, és általános túlzott izgatottság magas inger környezetben. A bull típusú kutyák különlegessége az a bizonyos kapcsoló, ami 0-ról 100-ra állítja őket egy pillanat leforgása alatt. Akár egy nagy teljesítményű versenyautó, ha a bull típusú kutya versenybe száll, nincs megállás. A gazda felelőssége itt az, hogy jól kiismerje a kutyát, értse és számítson rá, hogy mik lesznek azok az ingerek, amikre kapcsol a kutyája. Érdemes lépéseket tenni annak érdekében, hogy a genetikailag kódolt intenzív válaszreakciói ne hozzák őt olyan helyzetbe, ahol nem tud jól dönteni. Célszerű lehetőséget biztosítani neki arra, hogy kifejezze magát és a benne munkáló erőt, hogy ne egy túlságosan lekorlátozott környezetben kelljen élnie. A bull típusú kutya akkor van ideális állapotban a tanuláshoz, ha az izgatottsági szintje nem éri el azt a pontot, ahol már nem tud gondolkodni, és ez egy nagyon érzékeny egyensúly. A következő fajtacsoport Brófi felosztásában a terelő kutyáké. Ide tartozik többek között az ausztrál pásztor, az ausztrál juhász, a bosseron, a belga juhász kutya variációi, a border collie, a korgi variációi, a német juhász kutya, a puli, pumi és a selti is. Ami nagyon szerethető ezekben a kutyákban, az az, hogy mennyire hűséges bajtársai tudnak lenni az embernek, függetlenül attól, hogy hova lesz a menet, ezek a kutyák mindig készen állnak. Végtelenül figyelmesek, nem csak a környezetüket monitorozzák, hanem a gazda érzéseit, instrukcióit. Nagyon felelősségteljes állatok, az A-típusú személyiségüknek megfelelően minden pontosan a helyén van náluk. A szabályok, a rutin, a munka és a játék is. Ami miatt időnként nehéz lehet együtt élni egy terelő kutyával, az az, hogy mennyire rendezkedős típus, rendet vág mindenhol, a nappaliban, a környező utcákon, a parkban és az egész természetes univerzumban. Nagyon munkamániás, a mentális és fizikai törekvései nyomasztóak és kimerítőek lehetnek, főként, ha az embernek alapvetően egy csendes, otthonmaradós életstílusa van, és nagyon-nagyon tapadós tud lenni. Az amúgy imádnivaló embercentrikussága kissé időnként egészségtelennek hathat. Ami miatt segítségre lehet szükség, az a gyorsan mozgó dolgok üldözése, mint például autók, biciklik, gördeszkák, futók, macskák és gyerekek. Uralkodó viselkedés más állatokkal vagy családtagokkal, amely fenyegetésként vagy agresszióként is megnyilvánulhat. Szenzoros hiperérzékenység fényekre, árnyékokra, hangokra és mozgásra, túlzott ugatás bármilyen eseményre, a környezetre, emberekre, állatokra, csipkedés emberek és állatok lábaira, védelmező viselkedés területtel és társaival, fenyegető, agresszív viselkedés látogatókkal, hiperaktivitás, nyugtalanság vagy ideges viselkedés, túlzott izgalom, fenyegető vagy agresszívnek tűnő magatartás más állatokkal, emberekkel, biciklikkel, autókkal, és így tovább. Neurotikus, ismétlődő és kényszeres viselkedések, obszesszív-kompulzív zavar, mint például pörgés, farokkergetés, tárgyak kényszeres cipelése, körözés és ugatás. Ezek a kutyák munkára születtek, és ha nem kapnak feladatot,
kitalálnak maguknak egyet. Állandóan szemmel tartják a környezetüket, hogy a legkisebb változásra azonnal reagálhassanak. Ez elég sok kontextusban az előnyükre válik, hiszen ettől olyan kiváló munkaerők, azonban a mindennapi életben, az együttélésben ez feladhatja a leckét. Ha az ember ilyen kutyát tart, fel kell készülnie arra, hogy a terelőkutya genetikája hozza magával az állandó késztetést, hogy mindent mikromenedzseljen maga körül. A környezetét érdemes úgy alakítani, hogy egyensúlyban legyen benne a kiszámíthatóság és az izgalom, hogy kielhesse a munkára való igényét. Célszerű kihasználni a terelőkutya szinte természetfeletti hajlamát a tanulásra, a komplex feladatok elsajátítására. Bár a hevességéhez nem fér kétség, páratlan négylábú partner, aki benne van bármilyen kalandban. Az utolsó csoport Brófi könyvében az úgynevezett világi kutyáké. Ezek azok az abszolút keverékek, akiknek a felmenői nem tartoznak valamelyik fajtához, hanem gyakorlatilag keverékek keverékei. Ami nagyon szerethető ezekben a kutyákban, az a rugalmasság. Alkalmazkodnak a változáshoz, otthon érzik magukat mindenféle környezetben. Gyakorlatias kutyák, nagyon jó megfigyelők, önállóak, hatékonyak, és alapvetően jó természetűek. Alkalmazkodóak, együttműködőek, szelidek, higgadtak. Amivel időnként nehéz lehet együtt élni az ilyen kutyáknál, az az opportunista hajlamuk. Örömmel túrják a szemetet, és zabálnak fel mindent, hiszen dolgozik bennük az eredeti kutya önfenntartása. Nagyon jól ismerik a járást az emberrel, nagyon jól tudják értelmezni az emberi viselkedést, figyelnek és olvassák az ember minden mozdulatát, és eléggé önkiszolgálóak tudnak lenni. A munkájuk a saját érdekeik képviseletéből áll, aminek nem része az embernek engedelmeskedni. Ami miatt segítségre lehet szükség ezeknél a kutyáknál, az gyakorlatilag bármilyen kutyaviselkedés, ami problémává válhat, szobatisztaság, tárgyak megrágása a házban, bútorra mászás, macskák ugatása, lopkodás, ugrálás, pórászhúzás, általános engedetlenség. Mivel nem kifejezetten egy szerepre szelektált kutya, a világi kutya szívéhez vezető út a korlátok és a szabadság közötti egyensúlyban rejlik. Tanulásában fontos szerepet kap, hogy értse, hogy miért jó neki együttműködni a gazdájával. Előnyére válik, hogy kiválóan alkalmazkodik különböző környezetekhez, és érdemes észben tartani, hogy genetikájában hordozza, hogy képviselnie kell az érdekeit. Akármilyen fajtáról vagy keverékről legyen szó, bármennyi háttérinformációt szerzünk, semmi sem hasonlítható az egyed megismeréséhez. Ezek azok a jellemvonások, viselkedések, apró részletek, amik azzá teszik a kutyánkat, aki. Brófi értelmezésében az egyedet fő tényező befolyásolja, ezek a következők. A kora, kivált kép tekintettel a félelmi periódusra és a kamaszkorra, az egészsége, itt fontos tényező a fájdalom és a betegségek, a táplálkozás, hogy milyen az étrendje, esetleges rokkantság, valamilyen állandó tartós károsodás, és végezetül pedig az egyéniség. Mindenki különböző, vannak akiknek tulajdonságai teljesen ellentmondanak fajtájukkal. Az az igazság, hogy a kutyánk viselkedését befolyásoló tényezők listája kimeríthetetlenül hosszú, mert komplex, érző élőlények. Pont ez a szép a kutyával való együttélésben, hogy magában hordoz némi rejtélyességet, kifürkészhetetlenséget. Ettől függetlenül a legjobb, amit tehetünk a kutyánkért, ha megpróbáljuk megismerni és megérteni őt. Hálás lesz érte.